December 1-én egy területi általános műveltségi versenyt szerveztünk negyedikosztályosok számára agytekergő elnevezéssel. Eddig is szívesen láttuk az általános iskolák felső tagozatosait különféle rendezvényeinken, vetélkedőkön, most pedig a picik legidősebbjeit hívtuk meg egy új típusú versenyre. Új típusú, mert komplex jellegű volt, ahhoz, hogy sikeresen szerepelhessenek ezen a megmérettetésen, sok mindenre szükség volt. Logikus gondolkodásra, csavaros észjárásra, jó helyesírási készségre, tájékozottságra, az irodalom, a történelem és a maguk szintjén a természettudományok, illetve a művészet történet terén. Nagyon jól sikerült a verseny, 25 kisdiák érkezett Szászvárról, Hosszúhetényről, Magyarszékről, illetve Vásárosdomborról. Sajnos a komlói általános iskolák nem nevezték tanulóikat, pedig nagyon nagy szeretettel vártuk őket, és biztosak vagyunk abban, hogy sok tehetséges kisdiák tudott volna jó eredményt elérni szüleik és tanítóik örömére is. De, mint említettem, a gyerekek lelkesek, ügyesek voltak. 45 perces feladatlapot töltöttek ki, majd miközben kollégák ezt javították, kézműves foglalkozáson készíthettek karácsonyi díszeket, és kis ajándékokkal kedveskedtünk nekik. A verseny eredménye a következő lett. Első helyezést Deák Kitti ért el Szászvárról, tanítója Agócsiné Császár Éva. Második helyezett Kunos Enikő Magyarszékről Ábel Lászlóné tanítványa. A harmadik helyen azonos pontszámot ért el 2 diák, Pap András szászvári tanuló, szintén Agócsiné Császár Éva tanítványa, és Lenz Olivia Vásárosdomborról, akinek a tanítója Zsirmond Györgyi. Negyedik helyezett pedig Révész Levente lett Hosszúhetényből, Balázs László tanítványa. Csapatverseny eredményt is hirdettünk, ezt a szászváriak nyerték meg, a Kisgyörgy Általános Művelődési Központ csapata. Nagyon szép nap volt számunkra ez a szombat délelőtt, a picik megjelenése színfoltot jelentett a gimnázium életében, de nem szokatlan ez számunkra, mert 15 éves tapasztalattal rendelkezünk a 8 osztályos tagozat terén, tehát 5-es koruktól várjuk a gyerekeket, és úgy tűnik, hogy jól működő rendszerről van szó, rengeteg nyelvvizsgával, szép versenyeredményekkel örvendeztetnek meg bennünket a 8 osztályos gyerekek, és nagyon magas a felvételi arányszám is. A következő tanévben is indítunk 8 osztályos osztályt, és hogy egy kicsit jobban belelássanak a negyedikesek, illetve a szülők ennek a rendszernek a működésébe. Január 19-én 9 órai kezdettel, ez egy szombat délelőtt nyílt napot tartunk számukra, ahol általános tájékoztatást kaphatnak a tantervről, az eredményekről, illetve bemutatóórákat tekinthetnek meg. Ez a verseny is azt mutatja, hogy hatékony és szoros kapcsolatot szeretnénk az általános iskolákkal kialakítani, hiszen rájuk számítunk, tőlük jönnek hozzánk a gyerekek. Azt gondolom, ugyanolyan kötődésünk lehet velük szemben, mint nekik az óvodások esetében. Hogy milyen rendezvényeket, illetve versenyeket szervezünk, amelyen nyitunk feléjük és várjuk őket, arról kolléganőm többet tud mondani. Milyen más jellegű rendezvényekkel keresik meg az általános iskolásokat? Már szeptemberben megkerestük a 8-osokat, nem csak a komlói, hanem a Komló környéki 8-osokat, levelezős matematika versenyt hirdettünk számukra. Októberben az idegen nyelvesek csatlakoztak hozzánk, angol nyelvű levelezős versenyt kezdtek velük, és hónapról hónapra, hétről hétre jönnek a megoldott feladatlapok. Az angol nyelvi versenynek majd januárban lesz vége, és januárban egy nemzetközi napot, nemzetközi estet szeretnének szervezni kollégáink, ott fognak eredményt hirdetni, a matematika verseny eredményét pedig a Nagy László napok idején fogjuk kihirdetni. Oda várjuk sok szeretettel a 8-osainkat, illetve az általános iskolák 8-osait. Természetesen a 8-osokkal egyéb más területen is próbálunk kapcsolatot
létrehozni. A Gimnáziumért Egyesület az idén már sok-sok programot szervezett ebben az első 3 hónapban is a gimnázium tanulói számára, és a tanév második felében is sok érdekes és új programmal szeretnénk megörvendeztetni a gimnazistákat. Ezekre a programokra meghívjuk a 8-osokat is, azaz nyitottak a programok az általános iskolás végzősei, illetve 7.-8. osztályosai számára. Még egyszer, ha lehet, elmondanám a legközelebbi 2 programunkat. Nemzetközi est lesz januárban, és utána ez 18-án, és 19-én pedig a kicsiket várjuk a 8 osztályos nyílt napra. És egy kicsit szeretnék visszakanyarodni a december 1-i rendezvényre. Ugye sokkal megszokottabb, hogy egy adott tantárgyban mérik össze a gyerekek a tudásukat. Miért pont erre esett most a választás, hogy egy szellemi vetélkedő keretén belül mérjék össze a tudásukat? Megszokott a tantárgyi verseny. Évről évre tapasztaljuk, hogy rendeznek tantárgyi versenyeket matematikából, magyar nyelvből, történelemből, idegen nyelvi versenyeket szerveznek, ahol az adott tantárgyból kiválóan szereplő kisgyerekek nyilván nagyon eredményesek. Ez az általános műveltségi vetélkedő újdonság, illetve hiányát éreztük ennek a fajta vetélkedőnek, hiszen itt olyan gyerekek is sikerélményhez jutnak, akik adott esetben egy-egy tantárgyból nem a legkiválóbbak, nem kiemelkedő tanulók. Belenéztem ebbe a tesztlabba, és voltak fogas kérdések. Hogy boldogultak vele a gyerekek? Meglepő módon a gyerekek sokkal ügyesebben és bátrabban kezelik az ilyen típusú feladatokat, mint mi felnőttek. Az észjárásuk sokkal természetesebb, és én úgy érzem, és a javítók is azt mondták, azt nyilatkozták, hogy sok sikeres megoldás született.